Sok szeretettel köszöntelek én is titeket. Imádkozzunk. Urunk, hálás a szívem, hogy Te velünk vagy, hogy Te megérintesz minket, hogy Te segítesz nekünk. Köszönöm, Uram, hogy Te ott is tudsz segíteni, ahol senki más. Ott is megérintesz, ahol senki más nem tud. És formálsz minket. Eléd hozzuk, Uram, a szívünket. Nem is tudunk mást. És azt kérjük, Uram, hogy formálj. Szólj hozzánk a Te ígéden keresztül. Segíts, Uram, hogy mindaz, ami elhangzik, az a Te dicsőségedre legyen. A Te akaratodban legyen. Jöjj, Szent Szellem, kérlek, és vezess minket, ahogy a dicsőítésben is vezettél, és megmutass dolgokat. Tanulni akarunk, Uram, tőled. Jézus nevében. Amen. Mai alkalommal egy egyszerű üzenetet hoztam nektek, ami nem könnyű. Sokszor, amikor Jézus tanított, olvashatjuk a Bibliában, akkor egyszerű üzenetek hangoztak el, amikkel egy egész életen keresztül vívódhatunk. Bocsássatok meg mindenkinek. Nem bonyolult, de nagyon nehéz. Szeressétek ellenségeiteket. Ez is egyszerű, de nagyon nehéz. Főleg, amikor az ember benne van, egy nyomás alatt, olyan helyzetben, amit nem kíván, még akár az ellenségének sem. Nehéz. És ez a mai téma hasonló. Benne vagytok, úgy tudom, egy sorozatban az egészséges gyülekezettel kapcsolatban, és eddig szó volt az egészséges hitről, így visszanéztem a YouTube csatornán, hogy mik voltak. Szeretetről, a tűrésről, kitartásról, Isten félelemről, és az idő felhasználásáról. A mai nap a gyülekezet, vagy a közösség legkisebb eleméről, az egyénről lesz szó. A gyülekezet, a közösség az emberekből áll, és az emberek hozzáállása, preferenciája, kommunikációs módja, intellektuális nyitottsága, befogadókészsége az meghatározza egy gyülekezetnek a működését. Milyen zene szól egy adott gyülekezetben, az meghatározza, hogy a zenészek mit szeretnek. Vagy a pásztor mit kér, de általában ilyenkor a zenészek szoktak nyerni. Mégiscsak ők fogják a hangszert. Tehát egy olyan gyülekezetben, ahol nem szeretik a rockzenét, ott nem fog rockzene szólni, ahol szeretik a rockzenét, ott szinte csak az fog szólni. Ez nem jó vagy rossz, ez preferencia kérdése. Úgy hiszem, hogy Isten az őszinte imádók között ott van, a dicséretek között lakozik, teljesen mindegy a stílus, teljesen mindegy, hogy ki mit szeret. Mikor lesz egy gyülekezet egészséges? Ha egészséges emberekből áll, ezt szokták mondani, ez nagyon egyszerű, ennyi volt a mai üzenet, úgyhogy legyetek egészségesek. Egyszerű, de nagyon nehéz. Csak annyit kell tenni, hogy egészséges legyél. Ez olyan, mintha valaki fájdalommal küzdik, akkor azt mondjuk neki, hogy hát ne fájjon. Vagy ha fázik valaki, akkor azt mondjuk, hogy hát ne fázz. Próbáltad már, hogy nem fázol. Ez nem ennyire könnyű. És az egészséget most nem fizikailag értem, bár nagyon fontos, úgy gondolom, a mértéktartó élet, törekedni az egészségre fizikailag, hogyha van rá módunk, akkor testmozgás, megfelelő étkezés, ez mind hozzájárulhat ahhoz, hogy jobb legyen a közérzetünk, önbizalmunk legyen, a társas kapcsolatainkra is hatással lehet. Amiről viszont most szó lesz, az a lelki, a pszichés egészség. Egészség a gondolatainkban, az önértékelésünkben, motivációnkban. Egészség a szívben. Ez a mai prédikációnak a címe. Van azonban egy probléma ezzel. Ha őszinték vagyunk, és körbenézünk, azt láthatjuk, hogy nincs teljesen egészséges ember sehol. Mindannyian sérülünk az életünk során. Minden fejlődési fázisban ér minket sérülés.
megsebződünk gyermekkorban, tinédzserkorban, és a felnőtt kor sem védelem arra, hogy sérüléseket szerezzünk. Még akkor sem, hogyha megfelelő családi körülmények között növünk fel, szerető közegben, még akkor is ér minket sérülés. Érnek minket traumák. Nincs olyan a világon, aki ne élt volna át traumát. És tisztelettel mondom ezt a szülők felé is. Én magam is gyakorló szülő vagyok, már 2 éves múlt a kislányunk. Itt vannak, ha jól tudom, a babaszobában. Akármennyire próbáljuk, nem tudjuk tökéletesen nevelni gyermekeinket. Nem tudunk teljes mértékben mindent biztosítani nekik, és talán nem is ez a feladatunk, hogy mindentől megvédjük, hanem az feladatunk, hogy felkészítsük őket, hogy bármi éri őket, megállják a helyüket. De ebbe beletartozik az is, hogy sérülni fognak. Sérülést okozhat egy rossz minta. Amit én is átvettem, sérülést okozhat egy rossz hozzáállás, amit esetleg a szüleimnél tapasztaltam. Egy rossz szó, vagy esetleg az, hogy nem validálom, nem tartom érvényesnek, amit ő mond. Például nemrég élményfürdőben voltunk, és volt ott egy gyermekcsúszda, és a kislányunk nem mert lecsúszni róla. Nem volt magas, de nem ment róla lecsúszni. Fölraktam rá, mert ő azt mondta, hogy szeretne lecsúszni. Amikor fölraktam, akkor azt mondta, hogy azonnal vegyem le. És akkor kérdezem, hogy miért? Mert félsz. Mert fél, ezt mondta. És egyből rávágtuk azt, hogy de hát ez nem is félelmetes. Nekünk, ugye? Nekünk nem félelmetes, mert eddig ért a csúszda. És ezzel egyből azt mondtam ki, hogy amit ő érez, az nem valós. És azzal nem kell foglalkozni. Csak mi lesz a következő alkalommal, amikor szintén félni fog, kihez fog oda menni, hogyha én elutasítottam az ő félelmét. És azt mondtam, hogy ez nem létezik. Ez is okozhat traumákat hosszú távon. Vagy ha azt mondom, hogy rosszul érzi magát, és én legyintek, hogy ez nem így van. Nyilván, hogyha azt mondja, hogy nem éhes, de tudjuk, hogy már 8 órája nem evett, és csak játszani akar, akkor nyilván arra azt mondjuk, hogy már pedig enni kell, tehát hogy nyilván van egy egészséges határ az egészben, de fontos, hogy validáljuk azt, hogy érvényesnek tartsuk azt, amit ő mond. Kisgyerekként máshogy éli meg a valóságot, mint mi felnőttként. És sokszor hajlamosak vagyunk elfelejteni, hogy mi is voltunk gyermekek, és mi is féltünk a sötétben. Nem tudom, hogy valaki még felnőtt korában is fél a sötétben. Bevallom őszintén, hogy voltak olyan helyzetek, amikor sötét volt, le volt kapcsolva mindenhol a villany, és hirtelen átfutott rajtam az érzés, ami gyerekkorban is, hogy hol van a villanykapcsoló, és hideg futkas a hátamon. Pedig tudom, hogy nincs oka, de mégis bennünk van, és ez a gyermekekben ugyanúgy ott van, és nekik ez sokkal valósabban jelenik meg, mert ők nem tudják azt, hogy nincs ott semmi. Mi már talán így 30 év fölött megtapasztalhattuk, hogy valóban nincs ott a sötétben semmi. Dr. Máté Gábor mondja azt, és akkor kattintok is egyet. Jó, igen, be kell kapcsolni. Itt, jó. A trauma nem az, ami veled történik, hanem az, ami benned történik. Tehát máshogy fogalmazva, a trauma nem maga az esemény, hanem a hatására benned lezajló folyamat. Minden ember más. Minden embernek mások a szükségeik, más mértékben szükségelnek bizonyos dolgokat. Tehát nem maga a körülmény számít, hanem ahogy lecsapódik az én életemben. Tehát szülőként én nem mondhatom a gyerekemnek azt, hogy hát apáddal is így bántak, én is így bánok veled, látod, én se sérültem bele. Ez amúgy már egy árulkodó jel, hogyha így állunk egy problémához. Látod, hogy én is egészséges vagyok, neked mi bajod lehet ebből? Neked se legyen problémád, apádnak se volt. Ez arról árulkodik, hogy én egyáltalán nem néztem szembe azzal a problémával, amivel most jelenleg a gyermek szembenéz. És ez a hozzáállás bár nem megfelelő, de nagyon sokszor megtörténik, hogy egy-egy szituációt a saját szemüvegünkön keresztül nézzük, és nem képzeljük magunkat bele a gyermek helyzetébe, vagy most nem csak gyermek-szülő kapcsolatban van ez, akár szolgáló kapcsolatban, akár diákok között, vagy azonos korúak között,
hogy legyintünk a másikra, mert az én szemüvegeimen keresztül ez nem is olyan nagy probléma. És úgy ítéljük meg, hogy ez nem lehet trauma, a másik, amit megfogalmaz, az nem valós, tehát szintén nem validáljuk. Nincsen egészséges ember. De akkor mégis hogy lehet egészséges egy gyülekezet? Mi a megoldás? Mi vagy ki tudja feloldani ezt az ellentmondást? A következő igében láthatjuk, lehet, hogy rossz fele kattintottam, úgy tűnik. Lukács evangéliuma, 5. fejezet, 31 és 32. vers. Ez azután történik, miután elhívja Lévit, a vámszedőt, és Lévi tart egy ünnepséget, és elhívja a vámszedő barátait, és ott eszik-iszik Jézus a vámszedőkkel együtt, és a farizeusok megszólják, hogy teheti ezt. Hát egy ilyen rabbi nem vállalhat ilyen közösséget vámszedőkkel, bűnösökkel, és akkor mondja Jézus azt, hogy nem az egészségeseknek van szükségük orvosra, hanem a betegeknek. Nem azért jöttem, hogy az igazakat hívjam, hanem a bűnösöket megtérésre. Tegyük fel magunknak a kérdést, hogy melyik vagyok én? Melyik vagy te? Melyik szeretnék, vagy melyik szeretnél lenni? Az egészséges, vagy a bűnös ebben a történetben? Mivel nincs egészséges ember, kell, hogy legyen bennünk annyi bátorság, hogy fölismerjük, hogy nekünk szükségünk van orvosra. Nekünk szükségünk van arra, hogy Jézus jöjjön és lehajoljon hozzánk. Hogy ő legyen az, aki elindítja bennünk a megtérést. Hogy ő legyen az, aki meggyógyít. Nekem szükségem van a megtérésre. Nekem szükségem van arra, hogy Jézus helyreállítsa az életem. Carl Gustav Jung, a svájci pszichiáter azt mondta, hogy az emberi személyiségnek vannak olyan részei, amelyeket bátran mutatunk a világ felé, és vannak olyanok, amelyeket elrejtünk, és akár szégyellünk is. Azt, amit bátran mutatunk, úgy nevezte, hogy persona, más néven személyiség állarc, a másik oldal, amit pedig elrejtünk, azt árnyéknak nevezte. Ez a fejlődésünk során alakul ki, amikor a gyermek fejlődik, csinál valamit, rosszul vagy jól, kap dicséretet vagy nem kap dicséretet, kap pozitív visszaigazolást, akár már tínédzserkorban is, mi a menő, mi nem menő, lehet, hogy már ez a szó önmagában, hogy menő már nem is menő, lehet, hogy lemaradtam én is a korral, de mindenki átéli a saját környezetében, hogy miért kap pozitív visszacsatolást, és miért kap akár büntetést is, vagy kiközösítést. Ezek alapján alakul, hogy mit tartunk a perszónában, mit veszünk föl akár állarcként is, még akkor is, hogyha nem értünk vele egyet, de tudjuk, hogy ezért jutalmat kaptunk, ezért csináljuk. Megfelelési kényszer nagyon könnyen kialakul az emberben, a másik helyre pedig bekerül mindaz, amit szégyellünk, vagy büntetést kaptunk érte, és sokszor ez nem is tudatosan történik. És ilyen módon, ami az árnyék részre kerül, az általában bekerül a tudatalattiba. És nem foglalkozunk vele. Nagyon fontos felismernünk azt, hogy ami az árnyék részre bekerül, az nem mindig negatív. És ami a perszónába bekerül, nem mindig pozitív. Ha egy olyan közösségbe csatlakoztam, ahol mondjuk előszeretettel gyakorolják az önpusztítást, különböző kábítószerek, vagy akár legális drogokkal, alkohol, cigaretta, és úgy tudok beilleszkedni, hogy én ezeket velük együtt gyakorlom, akkor mondhatjuk azt, hogy ez nem egy pozitív jegy, de mégis a perszóna része lesz, mert ezzel tudok beilleszkedni az adott közegbe. És hogyha valaki például erősebb akaratú, gyermekként nem akar lefeküdni időben, vagy nem akar akkor enni, amikor a szülő akarja, és ezt a szülő nem bölcs módon egyből letöri, akkor bekerül az önérvényesítés az árnyék részre, és csodálkozunk akkor,
hogy amikor felnőtt lesz, hogy miért nem tud kiállni magáért. Miért nem tud egy kicsit miért nem tudja érvényesíteni az akaratát, és ugye ez munkahelyen, házasságban, baráti kapcsolatokban nagyon könnyen kijön, hogy ki az, akinek le lett törve az önérvényesítő képessége, és ki az, akit hagytak kibontakozni. Tehát ilyen módon nem könnyű differenciálni, hogy a persona csak jó, és az árnyék az csak rossz. És Carl Jung, akitől származik ez a gondolat, azt mondta, hogy amíg a tudattalant nem tesszük tudatossá, az irányítja az életünket, és sorsnak fogjuk nevezni. Most ez lehet, hogy egy picit bonyolult, de ami az árnyék részben benne volt, vagy beletartozik, a tudattalan állapotban van, hogyha nem tudatosítjuk ezt, ott van ugyanúgy a mélyen, ugyanúgy a személyiségünk része. Voltatok már olyan szituációban, hogy úgy reagáltatok valamire, ahogy nem akartátok, de mégis az jött ki belőle? Nem akarok dühös lenni, de mégis a düh jön egyből. Nem akarok haragudni, de mégis az jön egyből. Hogyha picit mondjuk indulatosabb mintákat láttam otthon. Hogyha valaki olaszos családban nőtt fel, akkor tudja, hogy miről beszélek. Vagy akár az, egyik ismerősöm mondta, hogy még tinédzserkorban, hogy ő nem akar olyan lenni, mint az apja. Nem kezdett vele semmit, és olyan lett, mint az apja. Tehát, hogyha ezt nem tudatosítjuk, hogy mi az, amit nem szeretnénk, akkor nem tudunk változtatni rajta, a másolt mintákat fogjuk újra és újra elkövetni. Nem volt rossz az apja, ezt nem úgy mondtam, de ő nem akart olyan lenni. Ő nem látta otthon ezt jó példának. Tehát ami az árnyékban van, és nem foglalkozunk vele, az a tudatalattiban van, és meghatározza az életünket. Hogyha rossz példát láttam otthon a pénzköltéssel kapcsolatban, és nem kezdek vele semmit, én is ugyanabba a hibába fogok esni. És csodálkozni fogok, hogy miért folyik ki minden a kezem közül. Azért, mert nem tudatosítottam, hogy ez egy probléma. Nem lehet csak átlépni. És meg fogja határozni minden döntésünket, amíg nem lesz tudatos. És sorsnak fogjuk hívni, mert azt mondjuk, hogy ez jutott nekem, nem tehetek ezzel semmit, így alakulnak a körülmények. Holott a tudatalattim alakítja így a döntéseimet, és a döntéseimnek következménye az, hogy olyan helyzetbe kerülök, amiben éppen belekerültem. Természetesen vannak olyan helyzetek, akár a háború, akár különböző tényezők, amik rajtunk kívülálló döntések, amikbe belekerülve szenvedünk és rossz dolgok történnek, de nagyon nagy részben, ami velünk történik, arra hatást tudunk gyakorolni. Ha más nem, a reakciónkkal. Állítólag az életünk 20-30%-át alakítjuk mi aktívan, tehát a döntéseinkkel, amit beszélünk, amit hozunk, és a maradék 70-80% pedig a reakciónk arra, ahogy más próbálja alakítani a mi életünket. Tehát nagyon számít az, hogy mi az, ami a mi személyiségünk, és hogy azzal kezdtünk-e valamit. Mit találsz, hogyha őszintén belenézel magadba? Mik azok, amik újra és újra előtörnek, pedig nem akarod? Mi az, amiről sejted, hogy ott van, de nem mersz szembenézni vele? Sajnos keresztény közösségben megtörténhet az, hogy mintákat másolunk, ugyanúgy, mint bárhol máshol, hogy beilleszkedjünk az adott közegbe. Mert azt hiszük, hogy máshogy nem fogadnának el minket. Felveszünk szokásokat, allőröket, hanghordozást, akár az imádságban. Még akkor is, hogyha nem értjük, és nem is értünk egyet vele, felveszünk viselkedésmódokat. Mert szeretnénk, hogy azt lássák rólunk, hogy mi is annyira jóba vagyunk az Úrral, mint ők. Én sajnos sokszor kerültem ilyen helyzetbe. Meg akartam felelni a hitéletben. Meg akartam felelni, hogy rajtam is lássák, hogy én is szépen tudok imádkozni. Nem mindig ment. Mert attól féltem, hogy ha ezek nincsenek ott, akkor elutasítanak. Akkor nem vállalhatok szolgálatot. Hogyha elmondanám, hogy mik vannak, mik motoszkálnak bennem, akkor biztos, hogy szóba se állnának velem.
mert biztos, hogy ezek a gondolatok csak bennem fogalmazódtak meg, senki másban, mindenki másban csak pozitív gondolatok vannak, és csak bennem van negatív. Nem tudom, hogy voltatok-e ilyen helyzetben, vagy ilyen gondolatok megkísértettek-e titeket, de higgyétek el, hogy senki sem tökéletes, mindenkinek van jó, és mindenkinek van rossz oldala, mindenkinek vannak olyan dolgai, amiket szégyelnek. És hála az Úrnak, hogy ezeket elé tudjuk vinni. De ahhoz, hogy elé vigyük, ahhoz szembe kell nézni vele. Nem tudom az Úr elé vinni azokat a dolgokat, amikkel nem néztem szembe. Amiktől félek és rettegek, és még csak nem is akarok róla tudni. És Jung egy folyamatot mutat be, hogy mit kell ezekkel az árnyékban lévő személyiségjegyekkel tenni. Az első a felismerés. Ez sem bonyolult. Tudatosítjuk azt, hogy milyen gondolatok és érzések, viselkedésformák azok, amiket életünk során elutasítottunk, amiket nem mertünk felvállalni. Tehát a felismerése ezeknek a dolgoknak az első lépés. Ez nem egy könnyű dolog, ugyanis vannak később felismerhető problémák. Amikor az ember elkezd ezzel a területtel is foglalkozni az életében, akkor nem úgy alakul az egész, hogy bekapcsolok egy gombot, és hirtelen kiábrázolódik egy térkép mintába, hogy na mik azok a dolgok, amikkel eddig nem néztem szembe. Ez lassú folyamat. Ez elkezdjük, és először merünk egy picit bokáig bemenni a vízbe. De már ott is érezzük, hogy nagyon fáj. Mert ezek olyan akár súlyos, mélyen elrejtett dolgok, amikkel nyilván azért rejtettük el, mert nem akartunk szembenézni. Tehát ez nem egy egyből megoldandó, vagy egyből nem egy olyan probléma, amit egyből meg tudunk oldani, ez egy élethosszon keresztül kell vele foglalkozni. Tehát az első dolog a felismerés. A következő, miután felismertük, ezeknek a feltárása, tehát ezt mind tudatosítani, hogy ez ugyanúgy az én személyiségemnek a része. Ez nem azt jelenti, hogy egyet értek vele, csak felismerem magamban, hogy ez ott van. Ez ott van akár, mint egy kísértés. Ez ott van, mint egy rossz beidegződés, egy rossz viselkedésforma. Ez talán nehezebb, mint a felismerés, hogy elfogadni, hogy ez is az én részem. Vannak olyan dolgok, amikben nem vagyok megkísérthető, mert nincs rá kívánságom. Hála az Úrnak ezért. De mások meg küzdenek olyannal, amiket lehet, hogy egy egész életen keresztül annyira szégyel, hogy magának sem meri bevallani. Mi könnyen megbélyegzünk olyan embereket, olyan csoportokat, akik bizonyos dolgokkal küzdenek, amikkel mi nem. De ők nem lesznek rosszabb emberek azért, mert más kísértéseik vannak. Vagy más dolgokra van vágyuk. Ahogy én se leszek jobb, mert nekem nincs olyan. Ez fontos, hogy tudatosítsuk, hogy azok a dolgok is a személyiségünk részei. A következő mindezeknek a megértése. Miután felismertük és feltártuk, igyekezzünk megérteni, hogy ezek miért történhettek. Mi lehetett az oka, hogy ezek kialakultak. Sokszor egy szülő hiánya az nagy traumát okoz a gyermeknek. Hogyha hiányzik a megfelelő apakép, ha hiányzik a megfelelő anyakép. Ez hatással lehet később az egész életére. Ha nincs megfelelő apakép, akkor könnyen átcsaphat egy túlkompenzáló életmódba az ember. És elkezdi keresni azokat a dolgokat, hogy mi az, amit nem tettem jól, amiért nem volt ott az apám. Mivel tudtam volna őt visszacsábítani, hogy velünk töltsön időt? Mert nem volt ott. És ez nagy trauma egy gyermek életében. Ez sok mindenben megjelenhet. Akár szexuális orientációban, akár munkamánia, akár abban, hogy később ő is ezt a példát viszi tovább a családjában. Hogyha ezt nem ismerjük föl, ez nagyon sok problémának a gyökere lehet.
Miután megértettük a problémát, azután integrálni kell az életünkbe. Be kell építeni mindazt, amit az árnyékban találtunk. Még egyszer mondom, ez nem azt jelenti, hogy egyet kell érteni vele. De tudatosan elfogadjuk az árnyék én létezését, és beépítjük a tudatos énképünkbe. A negatív tulajdonságokat nem kell beépíteni, de tudni kell, hogy ott van, ha bármikor előbukna valami hirtelen reakciónkból az a negatív kép jönne elő, akkor tudjunk vele mit kezdeni. És végül az integrálás után jön az elfogadás. Hogy elfogadom magamat így, ahogy vagyok. Ez egy veszélyes lépés. Ugyanis könnyen áteshetünk abba az állapotba, hogy engem mindenki így fogadjon el, nekem semmit nem kell változtatnom. Jézus nem erre hív minket. Az Úr nem ezt a példát mutatta, nem ezt tárta elénk. De fontos, hogy ha egész életünkben önvádlás alatt élünk, az biztos, hogy nem vezet jóra. És Jézus nem arra hívott el minket, hogy önvádlásban éljünk, hanem ő szabadságot akar a mi életünkbe. Ő magára vette a bűneink büntetését. És azt is tudnunk kell, és az ige is mondja, hogy a Szent Szellem nem vádol. Rámutat gyengeségekre, rámutat bűnökre, de nem vádol, hanem azt mondja, hogy elhordoztam. Ezt mondja Jézus. Elhordoztam ezeknek a bűnöknek a büntetését, hogy te szabadon élj. De ahhoz föl kell ismerni ezeket a dolgokat. És miután ezeken végigmentünk, talán bizonyos lépésekben, amikor fölismertünk egy problémát, és sikerült ezen az 5 lépésen végigmenni, ezután az önismereti munka után azt érezhetjük, hogy egyre harmonikusabb az életünk. Hogy nem akarok más testben lenni. Hogy elég nekem az, amit az Úr adott ajándékul. Ez a test, ezek a talentumok, ahogy kinézek, ahogy gondolkozom, ezt az Úr tudja használni. Mert az Úr kezében elég. Úgysem azt számít, hogy én mit teszek bele, hanem azt számít, amit az Úr ki tud belőle hozni. És fontos, hogy önazonosak legyünk. Félünk attól, hogy elutasítanak minket, de fontos, hogy felismerjük azt, hogy mi kik vagyunk valójában. Máté evangéliuma 5. fejezetének a 37. verse. Ellenben a ti beszédetekben az igen legyen igen, a nem pedig nem. Ami pedig túlmegy ezen, az a gonosztól van. Egy egyszerű kérdést teszek föl nektek. Mikor mondtatok utoljára nemet? Olyannak, akinél be akartok vágódni, vagy valami pozitív dolgot akartok elérni. Itt sokszor azt mondjuk, hogy ne hazudjunk, és ezzel egyet is értek, Jézus itt erről is beszél, hogy ne hazudjunk, az igen legyen igen, a nem pedig nem. De hányszor van az, hogy igent mondunk, amikor nemet akarunk? És hányszor van az, amikor nemet mondunk, pedig igent kellene, és tudjuk, hogy azt kellene, de inkább azt mondjuk, hogy nem. De talán az első az jobban fenyegeti azokat, akik megfelelési kényszerrel küzdenek, és felismerték magukban, hogy akkor is igent mondunk, amikor szenvedni fogunk tőle. Tudjuk jól, hogy ezt nem akarjuk, de mégis igent mondunk, mert meg akarunk felelni. Ez nem egy olyasfajta igen, amire az Úr hív minket, hanem egy olyasfajta igen, amiről azt hisszük, hogy majd előnyünk származik, hogyha igent mondunk. Tudunk-e ilyen helyzetben nemet mondani? Meg kell vizsgálni, hogy mi a motivációnk egy-egy döntés meghozatalában. Vajon egy-egy kérdésre akkor is igennel válaszolnánk, hogyha nem látna senki, és nem függene senkitől az a válaszadás. Akkor is azt csinálnánk, hogyha nem lát senki, és nem kér senki se számon. Nagyon sokszor túlkompenzálunk, és olyan dolgoktól is félünk, amik valójában nincsenek ott. És az a baj, hogy ezek mellett elsiklunk azok mellett a dolgok mellett, amik igazán fontosak és ránk vannak bízva. Ha igent mondunk egy olyan dologra, ami nem a mi feladatunk, akkor nemet mondunk arra, ami a miénk. Ha én arra vállalkozom, hogy más gyerekét neveljen föl, annak rovására, hogy a sajátomat, akkor hibát követek el.
Tudom, ez egy erős kép, de higgyétek el, hogy az Úr mindenkire bízott, most átvitt értelemben, meg persze teljesen szó szerint is, de átvitt értelemben is bízott saját gyerekeket, akiket neked kell fölnevelni. Rád van bízva bizonyos feladat, bizonyos szolgálat, rád van bízva az elhívásod, hogy azon végigmenj. Mindaddig, amíg ezen kívül hozol meg igen döntéseket olyanra, ami nem a tiéd, a saját elhívásodat tolod arrébb, hogy majd később, majd később. Most még meg kell felelnem. Az Úrnak majd később elég megfelelnem, most még az embereknek akarok megfelelni. Valójában, amikor igent mondunk egy olyan döntésre, ami nem a mi felelősségünk, az Úrnak mondunk nemet, és az embereknek igent. És ez egy nagyon veszélyes dolog. Ne felejtsük el szolgálat közben, hogy kinek szolgálunk. Embereknek akarunk tetszeni, azért, mert nem mertünk szembenézni az árnyékunkkal, vagy bevállaljuk és bátrak leszünk szembenézni az árnyékkal, és akarunk Istennek tetszeni. Még akkor is, hogyha ez nem tetszik az embereknek. Megvan a veszélye bizonyos személyiségjegyeknek, hogy mindezt, amiről itt most beszélünk, elraktározzák úgy, hogy na, látjátok, nekem van igazam. Én szembe megyek mindenkivel, nem értek egyet semmivel, mert én az Úrnak akarok tetszeni. Azért ez sem teljesen helyes. Isten nem véletlen helyezett minket közösségbe, nem véletlen van a gyülekezet, nem véletlen van az, hogy egymás által is formálódunk, vassal formálják a vasat, egyik ember formálja a másikat. Ha én folyamatosan gyülekezetről gyülekezetre járok, mert sehol sem találok elég szent embereket, hogy együtt szolgáljak velük, akkor valójában velem van baj, és nem a gyülekezettel. Tehát ez nem szabad, hogy minket validáljon abban, hogy ide-oda járjunk, és ne fogadjunk el semmilyen autoritást felettünk. De az Úrnak szolgáljunk. Még akkor is, hogyha nem tetszik az embereknek. Hiszem azt, hogy Isten szabadságra hívja le az embert, nem szabadosságra. És ez a szabadság, ez abban jelenik meg, hogy nem kényszer alapján döntünk Isten mellett, és nem kényszer alapján végezzük a ránk bízott feladatot, hanem azért, mert szeretjük az Urat. Ahogy már említettem, kislányunk, ott van éppen hátul, 2 éves múlt, és belépett abba a korszakba, amikor azt mondja, hogy nem. De nem csak egyszerűen nemet mond, hanem amikor azt mondom, hogy most akkor nem csúzzázunk tovább, hanem megyünk fürdeni, és megkérdezem, hogy mit mondott apa, akkor azt mondja, hogy csúzzázhatok, és nem kell fürdeni. Tehát, hogy teljesen kifordítja az egészet. De mégis nem az jön bennem föl, hogy haragudjak rá, hanem örülök annak, hogy ő milyen szépen fejlődik. És hiszem azt, hogy az Úr gyönyörködik bennünk, amikor minket néz, mert szeret minket. És a legjobbat akarja. Még akkor is, ha sokszor ellenkezünk, de hiszem azt, hogy ő velünk akar időt tölteni. Ahogy egy apa, anya a gyermekével, hogyha szereti, időt akar tölteni, és nem feltétlen az a lényeg csak, hogy mindent úgy csináljon, ahogy én mondom. Persze Jézus mondja, hogy aki őt szereti, az betartja az ő parancsolatait, tehát fontos az engedelmesség, de elsősorban arra hívta el Jézus a tanítványokat, hogy vele legyenek. És utána történt a kiküldetés. Időt kell tölteni az Úrral, és hiszem, hogy ez csak szabadságból lehet. Csak szabad akaratból. Ez nem lehet kényszerből. Hiszem, hogy az Úr szeretne velünk hűvös alkonyattal sétálni. Szeretne velünk együtt örülni. És szeretne velünk játszani. Lehet, hogy ez idegenen hangzik már felnőtt korba, de amikor elfelejtünk játszani, akkor elfelejtjük azt a szabadságot, amit az Úr belénk helyezett. Egy gyermek nagyon szeret játszani, és nagyon könnyű kapcsolódási pont a gyerek és a szülő között a közös játék. És hogyha ezt nem tapasztaljuk meg, akkor attól a szabadságtól fosztjuk meg magunkat, meg attól az örömtől, ami ebbe tartozik bele. Hiszem, hogy az Úr szeretne ilyen módon is fejleszteni minket. Szabadság van, ad nekünk feladatot, de valójában mi dönthetjük el, és vezet minket benne, hogy mindezt ne kényszerben, hanem szabadon dönthessünk mellette. Azért is fontos ez, mert hogyha kényszerben éljük az életünket, és
valójában nem úgy döntenénk, nem arra mondanánk igent, amire igent mondunk, akkor beleeshetünk abba a hibába, amiről Pál ír a rómaiakhoz írt levélben, hogy mert minden, ami nem hitből származik, az bűn. Bármilyen jót tehetünk. Ha minden szegényt fölhúzunk gazdag állapotra, ha minden éhezőnek enni adunk a világon. Tudom, ezek most nagyon eltúlzott példák, meg nagyon jó dolgok is, de ha nem hitből származik, ha nem abból származik, hogy az Úr erre hívott minket, és én csak megfelelni akarok mindenkinek, akkor bűnt követek el. Még akkor is, hogyha jót teszek. 1 Korintus 13-ban olvashatjuk, hogy ha nincs bennem szeretet, akkor jövendőlhetek, profétálhatok, minden titkot ismerhetek, de valójában semmit sem ér. Hogyha ezek nem hitből jönnek, ezek a jó cselekedetek, ha nem az Úrból való kapcsolatból fakadnak a jó cselekedetek, ha nem ebből a szabadságból, a vele való kapcsolat szabadságából teszem a jót, akkor bűnt követek el. Mit szeretnénk valójában? Mi van bennünk? És tudom, ez most már sok témai jegyben, sok fürt lóg, de ismerjük föl, hogy mi van ott az árnyékban. Mi az, amit elutasítottunk magunkban. Mi az, amit mélyen elnyomtunk. Tárjuk fel, fogadjuk el, nézzünk szembe vele. Mindez persze úgy, hogy az Úr segítségével. És miután eljutottunk egy olyan pontra, ahol már tudunk levegőt venni, akkor tegyük fel a kérdést, hogy mit szeretnénk valójában. És mit kell tennünk. Mi is valójában a mi szolgálatunk. Ha 10 évvel ezelőtt kellett volna ezekre a kérdésre választ adnom, akkor azt mondtam volna, hogy nekem minden áron a zenéjében kell szolgálnom. Nekem kell a gitárosnak lennem mindenhol. Amikor megtértem újra, nekem több megtérésem volt, makacságomból kifolyólag, 2013 körül, 23 éves korban az Úr megszólított ismét, és magához vont, és akkor azt kértem tőle, hogy jó, én akarok neki tetszeni, kérlek Uram, adj annyi szolgálatot, hogy ne tudjak más csinálni, hanem csak rá tudjak figyelni. És az Úr meghallgatta ezt a kérést, és elintézte, hogy mindenhol ott lehessek, ami akkor nekem kellett, hogy helyreálljak. De később látom azt, hogy ebben azért volt egy nagy adag megfelelési kényszer is. Könnyen átcsap a szolgálat abba, hogy másoknak akarunk tetszeni, hogy az embereknek akarunk tetszeni, akiknek szolgálunk, hogy ők elismerjenek, hogy ők jónak gondoljanak. És valószínűleg 10 évvel ezelőtt erre a kérdésre azt mondtam volna, hogy nekem az identitásom az, hogy én vagyok a gitáros. Szerintem ezeket fontos tudni elengedni. Nekünk az identitásunk nem szabad, hogy abban származzon, hogy mit szolgálunk. Vannak időszakos szolgálatok. És nem mondom, hogy a zenéhez nekem nem lesz később közöm, de hála Istennek az Úr elvezetett oda, hogy már nem érzem kényszernek, hogy nekem mindenhol zenélni kell. Már nem érzem kényszernek azt, hogy minden áron szolgálnom kell, mert csak úgy vagyok megfelelő. Elfogadom azt, hogy az Úr szeret engem. Elfogadom azt, hogy ő majd akkor küld, amikor ő akar. És nem akkor, amikor én. És hogyha ezeket rendezzük magunkban, akkor leülepedhet bennünk az, hogy valójában mire is hívott el minket az Úr, mi a szolgálatunk. Kérlek, tegyétek fel ezeket a kérdéseket magatoknak, és ha lehet ilyet mondani, akkor ez lenne a házi feladat, hogyha házasságban éltek, akkor nagyon hasznos ezt a házastársal együtt megbeszélni. Hogyha nem éltek még házasságban, akkor meg lehet beszélni egy közeli baráttal, de mindenképpen egy olyannal, akiben megbíztok, és föltárhatok olyan titkokat, amivel később nem él vissza. Jó esetben egy házastárs nem él ezzel vissza. De nézzetek szembe, és próbáljátok meg feltárni azokat a dolgokat, amikkel még nem mertetek szembenézni. Milyen vágyaim vannak? Mik azok a dolgok, amik ott vannak mélyen elrejtve, de nem mertem elmondani, még talán a legjobb barátomnak sem, vagy még a házastársamnak sem. Mik azok, amikkel küzdök?
Egyszerű dolgok ezek, de nagyon nehéz. A korintusiakhoz írt második levélben, 3. fejezet, 17-18. verse, az Úr pedig lélek, és ahol az Úr lelke, ott a szabadság. Mi pedig miközben fedetlen arccal, mint egy tükörben szemléljük az Úr dicsőségét, mindnyájan ugyanarra a képre formálódunk át az Úr lelke által, dicsőségről dicsőségre. Hisszük-e ezt? Hisszük-e ezt, ahol az Úrnak a szelleme lakozik, ott szabadságot élhetünk meg. Engedjük be az árnyékba. Engedjük be az árnyék részre az Úr szellemét. Engedjük be azokra a részekre, amiket magunknak sem mertünk beismerni. És akkor elkezd dolgozni ott. Ameddig nem engedjük be a féltve őrzött titkainkba az Urat, nem merünk mi sem szembenézni vele. Nem mondom, hogy ő nem tud bemenni, be tud menni. De nagyon ritkán rúgja be az ajtót az Úr. És ne várjuk azt meg. Sokszor azok nagyon nehéz körülmények. Nagyon nagy összetöretések árán jut be oda, hogyha nem engedjük. És ilyet persze senkinek nem kívánunk. De hogyha az Úr azt látja, hogy ez az egyetlen mód, akkor ő meg fogja tenni. Engedjük meg, hogy bemenjen hamarabb, mielőtt beüt a baj. Az Úr azt akarja, hogy üdvözüljünk. Azt akarja, hogy minden rendben legyen. Azért ő mindent képes megtenni, minden követ megmozgatni. Egyszerűbb, hogyha adjuk magunkat hozzá. Erre bátorítalak titeket, és ez a házi feladat, még egyszer mondom, hogy nézzünk szembe az árnyékkal, és osszuk meg valakivel, házastársal, vagy valami nagyon közeli emberrel, hogy mivel is küzdünk, és válaszoljunk azokra a kérdésekre, hogy ha leveszünk minden kényszert magunkról, ha nem akarunk megfelelni senkinek, akkor mit mutat az Úr, hogy mit kell tennünk? Adja az Úr, hogy ezekre a kérdésekre mi hamarabb választ is lejjünk. Amen.